Állj, hogy lőjél, vagy túlz a faszomba! Állj, akarom! Állj, bazd meg, nem tudok! Itt a télen van, állj, menjél a picsába! Katapultálva akkor borgod. Rajta vannak, értem, ott vannak rajtam, bazd meg, aztán értem! Állj, csócsok! Ojjaj! Nem van filmás fan! Úgy vannak, süt a nap, le kell húzni, nem ellenző! A Darth Vader van. Katapultál, beszéljük. Nem fognak a hülye megfúrni! Ciao. Menj aláírás soroltok ott. Nézzek rá, kapogott a sapkával, A gépfegyver, mi? fel kell venni az értelnék. Menjünk tudizni. Most hívtam már. Na úgy, hogy ide berakod a cigit. Szóval. Tudod hozzá? Fújj bele ki. Fú. Várj, erről csinálok valami jó kis képet neked. Én is megörökítem. Menjetek már faszomba, nem akartam végül lenni, én csak sztárpilóta vagyok, de nem végül aztán. Állj már meg egy ötösön, bazd meg! Visszatér! Mondj az gúr! Hozzuk kell olyan idét, most hát tényleg nem tudok. Jaja. Valami fölvisztárszal. Ez a jobb beteg. Jó van már, nem vicces. Na, menjünk!